Well, thank you very much for giving me the opportunity to share this International Social Work Day with you. I have a long connection with Hungary, even before 1989. My old friends here invited me already in 1984 to come to Budapest. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt lehetek ma. Veletek jó reggelt kívánok, és nagyon hosszú kapcsolatom van Magyarországgal. Először 1984-ben voltam itt Magyarországon a kedves kollégák meghívására. And it's for that reason that I would like to dedicate my talk to my good friend Gábor Hegesi and our late colleague Zsuzsa Ferge. Ezért Hegesi Gábor jó barátomnak és Ferge Zsuzsának szeretném ajánlani ezt a mai előadásomat. Who unfortunately cannot be with us today. Aki sajnos már nem lehet itt velünk ma. I brought this balloon with me because some of you might have noticed yesterday there was a celebration of St. Patrick's Day in Budapest. Ezt a zöld dufit azért hoztam, mert talán néhányan észrevettétek, hogy tegnap Szent Patrik napi mulatságok voltak Budapesten. And since I spent 22 years teaching social work in Ireland, I feel very much connected to that country and the country's struggle for justice and independence in its own history. 22 évet éltem Írországban, ahol szociális munkát tanítottam, ezért nagyon szívemen viselem ezt az országot és az ő szabadságért és emberi jogokért való küzdelmét. And what I heard just Katalin say referred to the speeches on Saturday when I was here as well. I think we as social workers have a very special responsibility for upholding these values of equality and freedom in a different way from the way it was presented on Saturday. És örömmel hallottam Katinak a szavait, itt voltam már szombaton is, vettem ugyan részt az ünnepségen, de azt gondolom, hogy nagyon fontos nekünk szociális munkásoknak, hogy amikor az egyenlőséget és szabadságot támadják mások, akkor kiálljunk ezért, nem úgy, ahogy ezt szombaton tették egyesek. You invited me to talk on the issues of challenges and also opportunities of social work for the future. And I have been thinking very hard about my experiences in different parts of Europe and not just in one country or another country. Arra kértetek, hogy ma itt a szociális munka kihívásairól és lehetőségeiről beszéljek, és nem egy konkrét országról gondoltam beszélni, hanem megpróbáltam összeszedni, amit különböző országoknak a kihívásairól és lehetőségeiről tudok. So I don't want to single out the situation here in Hungary, but put it into a wider European and indeed global context. Nem csak a magyar helyzetről, vagy elsősorban nem a magyar helyzetről szeretnék beszélni, hanem az egész európai, illetve világ kontextust próbálom behozni. And my main message is that we are living in a time when the meaning of what is social is being distorted, is being changed fundamentally. A fő üzenetem az, hogy ebben a mostani világunkban a szociális szónak a jelentését eltorzítják, alapvető változásokon megy át ez a szó. So we have to think again, what does it mean that we are called social workers? Így arról kell gondolkodnunk, hogy mit jelent a nevükben ez a szociális munkás, a szociális szó. Now I don't know how you feel, but when I was studying social work, and had to explain to my friends and my families what is a social worker, I was in great difficulties because it's so difficult to explain. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de amikor én szociális munkásnak tanultam, akkor nagyon nehezen tudtam elmesélni a barátaimnak, illetve a családomnak azt, hogy mit is jelent ez a szociális munkás dolog, mert annyira egy komplex tevékenység. If you study psychology or medicine, everybody knows what your subject is. A pszichológusoknál, az orvosoknál mindenki kb. Tudja, hogy mit csinálnak. Now I have learned to think that this is not a bad thing, this is not a disadvantage of social workers, that they find it so difficult to explain their subject.
Időközben rájöttem, hogy lehet, hogy ez nem is egy rossz dolog, vagy egy hátrány, hogy ilyen nehezen tudjuk elmondani, mit csinálnak a szociális munkások. Because social is not a thing, but social is something that has always to be created and put into action. Mert ez a szociális, ez nem egy dolog, hanem valami, amit újra és újra fel kell fedeznünk, és egy tevékenység, egy aktivitás. Now, I just have a couple of historical reflections to start off with. Social work originated in a time when the social relations between people were changed fundamentally on account of the Industrial Revolution and then also the political revolutions. Egy kis történelmi bevezetővel kezdeném, hiszen a szociális szójelentése, a szociális munka az egy olyan korban született, amikor óriási társadalmi változások voltak, részben az ipari forradalom, részben pedig a politikai forradalmaknak köszönhetően. Social work originated together with the advent of modernity. A szociális munka a modernitással egyszerre jelentkezett, vagy jelent meg. And modernity means that our relationship with other people is not just given, but is something that we have to be occupied with, that we have to create all the time. A modernitás azt is jelenti, hogy az emberekkel való viszonyunk az nem egy adott valami, hanem folyamatosan dolgoznunk kell rajta, alakítanunk kell. Governments at the time realized that gradually, that it was not enough to leave it to charities, to the churches, to make those bonds, but the governments had to invest in social integration again. A kormányzatok fokozatosan ráébredtek arra, hogy nem lehet csak karitatív szervezetekre vagy egyházakra bízni ezeknek a kapcsolatoknak a létrehozását, és a társadalmi integráció érdekében bizony ilyen kormányzati forrásokat kell felszabadítani. And social work became part of this ongoing process of creating social bonds where they were not given, where they were fragile, where people were excluded from having social relationships. És az állami forrásokat ezeknek a társadalmi kapcsolatoknak az életben tartására vagy erősítésére kellett fordítani olyan helyzetben, ezek a kapcsolatok vagy nem léteznek, vagy túl gyengék voltak is ilyen. We in the West, Western Europe, where I grew up, developed a welfare state approach in a variety of versions after the Second World War. Nyugat-Európában, ahol én felnőttem, jóléti államok alakultak különböző módokon a második világháború után. On the other side of the Iron Curtain, the state took a very different line and pretended at least to provide for all social problems a solution as far as the state was concerned. A vasfüggöny másik oldalán egy kicsit más volt a hozzáállás, de az állam itt is azt mondta, hogy foglalkozik ezekkel a társadalmi kapcsokkal és a szegénységgel, ő magára vette a feladatot, még ha máshogy is oldotta meg. In a way, this competition between East and West kept both systems oriented towards investing in social relationships and supporting people not to fall outside of a certain minimum of solidarity. Ez a versenyhelyzet nyugat és kelet között mindkét oldalt arra sarkalta, hogy valamilyen minimumot biztosítson a szociálisan hátrányos helyzetű csoportok számára, hogy senki ne legyen túlzottan szegény. But then came 1989, and with that the West triumphed with its version of economic capitalism, and with that also the arrival of neoliberalism. De aztán 1989-ben a verseny a nyugat felé dőlt el, és a gazdasági kapitalizmusra, illetve akkor jelent meg a neoliberalizmus is. And under neoliberalism, the understanding of social changed from something being as something positive into something that the state was very reluctant to pay attention to and to pay money towards. A neoliberalizmus azt is jelentette, hogy a szociális szónak a pozitív töltete az megszűnt, és egy negatív valami lett, amire az államnak muszáj odafigyelnie, és sajnos muszáj áldoznia is.
In all countries that I know, neoliberalism had an impact on social policy under those main headings. This is how you could diagnose the arrival of neoliberalism in the social field. Azokban az országokban, aminek a szociálpolitikáját ismerem, a neoliberalizmus az alábbi dolgokat jelentette ilyen vagy olyan formában a szociális kiadások visszavágásával együtt. So instead of people have right to receiving benefits, they have to make their own efforts to deserve social benefits. A szociális jogosultságok helyett, amivel az embernek joga volt valamilyen szociális támogatásra, most ki kell érdemelni és erőfeszítéseket kell tenni, hogy ezeket megkaphassa. Social help became commercialized, whereas before it was a matter of rights. A szociális támogatásokat piaci alapúvá tették, miközben korábban jogosultságaik voltak az embereknek. We saw the introduction of managerialism, criteria of efficiency dominated over criteria of equality. A menedzseri hozzáállás, illetve a hatékonyság lettek a kulcsszavak, nem pedig az egyenlőség. And it also promoted technical solutions in terms of what methods should be used, particularly in social work, that were the most cost-effective uses of resources. És különböző technikai megoldásokat kezdtek el szociális munkaeszközként hangsúlyozni, elsősorban költséghatékonysági szempontból mérlegelve azokat. Now I leave it to you to examine to what extent your work as social workers has been affected by those indicators. Döntsétek el ti magatok, hogy a ti munkátokban hogyan jelentek meg ezek a szempontok, és hogyan befolyásolja ez a szociális munkát, amit végezni tudtok. These changed social policies, I think, created a fundamental change in the relationship between citizens and the state. Ezek a megváltozott szociálpolitikák alapvetően átformálták a polgárok és az állam kapcsolatát is. It led to individualism, it led to isolation. Individualizmus és elszigetelődés lett ezek eredménye. And people had to make constant choices as to what kind of insurance they should take up, what kind of securities they could afford, what kind of medical services they could afford. All these kind of choices overloaded the capacity of people. Az embereknek folyamatosan dönteniük kell arról, hogy milyen biztosításhoz férhetnek hozzá, mit tudnak megfizetni a magánpiacon, milyen egészségügyi ellátáshoz lesznek jogosultak, tehát sokkal leterheltebbek az egyének döntés szintjén is. So instead of personal autonomy being something of a positive value, it became a burden. You constantly have to activate yourself to be part of a community. And of course, you also had to have money to be part of certain communities. Így az egyéni autonómia, ami régen egy pozitív dolog volt, az egyre inkább teherként jelenik meg, hogy mi az, amit az ember megengedhet magának, milyen fajta közösséghez tartozhat, és ennek milyen anyagi terhei vannak. Those people who could not get the benefits anymore became more dependent again on charity and with the appropriate accompanying signs of stigmatization. És azok az emberek, akik többé nem voltak jogosultak segélyekhez, ők stigmatizáltak lettek, és ismét karitatív szervezetek jó indulatára vannak szorulva. Political implications of neoliberalism is that economic considerations were the dominant considerations, both internally in national politics, but I think also in international politics. A neoliberalizmus azt is jelenti, hogy főleg a gazdasági kérdések a legfontosabbak, és ez az országok belső politikáját, illetve a nemzetközi politikát is értem ez alatt. The relationship between people and the state and the relationship between countries became more and more dominated by economic considerations. Az egyén és az állam, illetve a különböző államok egymás közötti kapcsolatait egyre inkább a közgazdaságtan, vagy hát a gazdasági érdek és a gazdasági okok
határozzák meg. And as governments were contracting out public services like water, electricity, but also rubbish collection and a lot of formerly public services became privatized. A különböző kormányzatok egyre több állami vagy közszolgáltatást szerveznek ki for-profit cégeknek, a gáz, a víz, az elektromos árammal való ellátottságot és minden profitorientáltá válik. Market mechanisms were replacing democratic processes. A piaci mechanizmusok veszik át a demokratikus működés helyét. What we see in these statistics is that indeed the democracy in not just in single countries but worldwide is decreasing over the last decade quite dramatically. Ezen az ábrán azt látjuk, hogy a demokratikus államberendezkedés hogyan szorul vissza az elmúlt 10 évben folyamatosan, nem csak egyes országokban, hanem az egész világ szintjén. And that shows in this kind of a curve. As I say, this is not a picture of a particular country, but this is a survey of global trends in democracy. Ez a görbe pedig azt mutatja, hogy világszinten hogyan csökken a demokrácia, vagy a demokratikus beállítódású államoknak az aránya, tehát nem egyes országokról van szó, hanem ez egy ilyen globális mutató statisztikán alapul. Now, democracy meant that people were part of a public movement, were part of the state, and were in direct relationship with politics. A demokrácia azt jelenti, hogy az emberek kapcsolatban állnak a kormányukkal, az állam részesei egy mozgalomhoz tartoznak, beleszólhatnak a dolgokba. Neoliberalism weakened that relationship and therefore made people homeless, disoriented, adrift in a sea of possibilities without any concrete relationships. A neoliberalizmus meggyengítette ezt a kapcsolatot, és sokan úgy érezhetik magukat, mint a hajléktalanok lennék, vagy hajótörökként vetődünk ide-oda, és annyiféle lehetőségünk van, hogy azt sem tudjuk, hogy hova nézzük. And I think into this vacuum, into this disorientation, came populism. And populism said, what you are missing now, we are offering you. We are offering you an identity, we are offering you security. És ebbe a fajta elveszettség érzetbe hirtelen betört a populizmus, ahol azt mondják, hogy majd mi adunk nektek egyszerű válaszokat, majd mi megmutatjuk a jó utat, megmutatjuk, hogy ti hova tartoztok. But we are offering this only to those people who believe in our values, and the others are excluded from this sense of belonging. De ezeket csak azoknak adjuk, akik a mi értékrendünket vallják, és a többieket pedig kirekesztjük, nekik nem jár ez a valahová tartozási érzése. And you can see that this implies a completely different version of what social means. És láthatjátok, hogy ez a szociális szónak már egy egészen másfajta értelmezését jelenti. Social is what you bring with you if you are of the right nationality, of the right genetic history, of the right skin color, of the right passport. But it's not something that needs to be created. You only need to say, you're in, you're out. You are social, you are asocial. A szociális az egy velünk lévő dolog, ha a megfelelő etnikai csoporthoz tartozunk, a megfelelő állampolgárságunk van, a megfelelő dokumentumaink vannak, különben pedig a másik csoportba tartozunk, azok az aszociálisok. And that's why I think social workers are really drawn and separated in these two possibilities, that either social is something that is superfluous and we don't need it at all, which is the message of neoliberalism. És ezért a szociális munkások két lehetőség között vergődnek. Az egyik a neoliberalizmus álláspontja, ami szerint a szociálisra már nincsen szükség, már nincs is olyan, hogy szociális, ez egy felesleges dolog. Or social is a given quality and social workers only have to decide, do you deserve to be called social or are you not of our interest, of our concern at all?
Vagy pedig a szociális egy ilyen adott valami, amivel emberek vagy rendelkeznek, vagy nem, és a szociális munkásnak mindössze annyi a feladata, hogy eldöntse, hogy ki az, aki rendelkezik ebben, és neki járnak szolgáltatások, és ki az, aki nem érdemes rá. So, as I say, this has created a new attraction for people seeking security outside democratic processes, outside the complications of creating social relationships. De ahogy mondtam, ez ahhoz is vezetett, hogy egyesek a demokratikus berendezkedésen kívül próbálják megtalálni a szociális szó értelmét, vagy ezeket az emberi kapcsolatokat, nem is kapcsolatokon keresztül. So, what are the implications for social work? We are in an ideological dilemma where what is social has very different meanings, probably from the meaning that we grew up with, that we studied social work with. Mit jelent tehát ez számunkra, amikor nagyon mást jelent ma a szociális szó, mint amit amikor mondjuk szociális munkásnak tanultunk jelentett? Social workers are increasingly under pressure to work with less and less resources. Egyre nagyobb a nyomás a szociális munkásokon, hogy minél kevesebb és kevesebb forrásból működjenek a szolgáltatások. They still have this pressure of efficiency, of managerial criteria, rather than professional criteria dominating their work orientation. De közben nem csökkent a hatékonyság iránti nyomás, hogy ez a menedzseri szemlélet, ahelyett a szociális munka eszközeivel valódi szociális munkát végezhessünk. And in all countries that I know, there is a pressure on social workers to stay out of politics. You just do your job, but don't concern yourself with politics. És minden ország, amit ismerek, van egy ilyen elvárás a szociális munkások felé, hogy nem politizáljanak, csinálják csak a munkájukat, de a politika az nem az ő dolguk. I'm so glad to be part of your days here, because I see from the program that you take a very different approach to understanding your political role as a social role, because social can only be understood in a political sense. És azért örülök nagyon, hogy itt lehetek veletek ma és holnap ezeken a világnapi rendezvényeken, mert azt látom, hogy ti máshogy értelmezitek a politikai szót, és valóban látjátok azt, hogy a szociális munka az egy politikai aktivitás is egyben. So I want to point out a couple of indicators of how we can make use of our professional knowledge and of our professional values in social work, not just to do our job properly, but to give a signal to society of what is at risk of being lost in current political contexts. És most néhány ötletet szeretnék adni arra, hogy a szociális munkásként az értékeinket és a tudásunkat hogyan használhatjuk a segítő kapcsolatokon túl arra, hogy valamilyen politikai iránymutatást adjunk másoknak avval kapcsolatban, hogy mit is jelent szerintünk a szociális szó. Now, of course, one way of expressing a political responsibility is to go public, to go on demonstrations, to raise our voice collectively. Természetesen az egyik lehetőség az, hogy politikailag is közösség számára nyilvánvalóvá tegyük, hogy mit gondolunk, tüntetni, menjünk vagy demonstrációkat szervezünk, ahol elmondhatjuk a saját véleményünket. But I also think we need to be sure that our direct interactions with social service users, with clients, has immediate political implications. Közben úgy gondolom, hogy az ügyfelekkel való közvetlen munkáknak is vannak politikai vonatkozásai. If we dedicate our attention as a matter of charity, it is depoliticizing our role and our relationship. Ha a saját munkánkra karitatív tevékenységként gondolunk, az depolitizálja azt, amit csinálunk, és az egész szociális munkánkat. If we assist people in an interactive, participative, cooperative way, we are practicing democracy. Ha az együttműködésre, az ügyfelek részvételére és bevonására tesszük a hangsúlyt, akkor viszont a demokráciát gyakoroljuk a szociális munkán keresztül is, tehát politikai állást foglalunk. I just want to give a couple of scenarios, and you have a lot of experience
in all these fields where this political interpretation of what it means to act towards social relations is becoming evident. Néhány példát szeretnék hozni, néhány esetet arra, hogy hogyan képzeljük el, hogy hogyan jelenik meg a szociális munkának ez a politikai vonulata az egy esetkezelésen keresztül. Nyilván ilyeneket ti is tudtok a saját gyakorlatotokból hozni. Social workers in a school, for instance, become involved in the school threatening to expel a pupil because he or she has been misbehaving. Például egy iskolai szociális munkás, aki elkezd közbeavatkozni egy olyan diáknak a kicsapása vagy eltanácsolása ügyében, aki rosszul viselkedett, és ezért meg akart tőle szabadulni az iskola. But it's not enough to give that child therapy or counseling to become better adjusted. You have to look at the school as well, what led probably to that conflict between the child and the school. Nem elég a gyereket megszerelni, a gyereket tanácsadni, a gyereknek terápiát szervezni, hanem az iskolával is foglalkozni kell, hogy a gyermek és az iskola kapcsolatában hol romlott el valami, ami ez a fajta viselkedéshez vezetett. A lot of social workers now, and my students ask, how do I best repair that child so that it fits in again? Sok szociális munkás, és az én diákjaim is azt szokták tőlem kérdezni, hogy hogyan tudom megszerelni ezt a gyereket, hogy ismét jól tudjon működni az iskolában. It's not a matter of repairing, it's a matter of establishing new relationships in that context. De nem a gyermeket kell megszerelni, hanem új kapcsolatokat kell kialakítani abban az adott kontextusban. And the same in all the other scenarios where it's a matter of helping parents with a severely disabled child, for instance. It's not just a matter of providing alternative care for that child. És ugyanez vonatkozik a többi helyzetre is, például egy olyan családban, ahol súlyosan sérült gyermek van, nem elég, hogyha annak a gyermeknek alternatív ellátásokat szervezünk, vagy az ahhoz való hozzáférés. Yes, we need to provide resources that these parents can cope better. Természetesen erre is szükség van, hogy támogassuk a szülőket, hogy jobban tudják a szülői feladataikat elvégezni. But in addition to that, it's about establishing a relationship between those parents and their child, and between those parents and that family and society overall. De ugyanakkor abban is segíteni kell, hogy a szülők jól tudjanak viszonyulni a gyerekhez és fordítva, illetve jó társas kapcsolataik legyenek a családon kívül az egész közösségen belül. And one area that I find particularly vulnerable to forcing social workers to be on one side or the other is the area of child welfare and child protection. És a gyermekvédelem, vagy gyermekjólét egy olyan terület, ahol különösen erősen érzem azt, hogy mintha egy oldalra próbálnák szorítani a szociális munkásokat, tehát egyfajta állásfoglalásra kényszeríteni őket. When parents have severely damaged a child, there is still a need to maintain some sort of relationship between those parents and the child. You cannot just say you have nothing to do with those parents, or you have nothing to do with that child anymore. It's a complex re-establishing of new relationships that is the speciality of social workers. Még azokban az esetekben is, amikor egy gyermek jogai súlyosan sérültek a saját szülei által, akkor is valahogy ők összetartoznak, mégiscsak egy család, tehát a családi kapcsolatokon is dolgozni kell, még ha nem is együtt élnek, ez a szociális munkás feladata. Nem lehet azt mondani, hogy ez a kapcsolat itt el van vágva, és többé nincsenek szüleid. But a lot of social workers are now just involved in what is called risk assessment. Either you are a risky parent or you are okay, and it was a false suspicion, but not the relationship element in it anymore. Ugyanakkor a szociális munkások többségének kockázatelemzést kell végeznie, eldönteni, hogy a szülők kockázatosak vagy sem, és nem a gyermekkel való kapcsolatra koncentrálnak és annak a javítására. So, what is the common social aspect in those examples that I try to say? Well, social work is about connecting who has become excluded. Tehát mi a közös a szociális szó vonatkozásában ezekben az esetekben? Azt, hogy azokat, akik valamiért kikapcsolódtak a szociális körből, vissza tudjuk kapcsolni a szociálisba, vagy a más emberekhez. Social work is not about taking sides or saying you're in
and you are out. Social work is about connecting. A szociális munkásoknak nem az egyik ügyfél mellé vagy a másik ügyfél mellé kell állni, nem el kell dönteni, hogy ki az, aki befér és ki az, aki kívülálló, hanem kapcsolatokat kell létrehozni. That doesn't mean to say we have sympathy for everybody. It's not a matter of sympathy. It's a matter of establishing boundaries and limits where they are justified. Ez nem azt jelenti, hogy mindenkit szimpatikusnak kell találnunk, vagy mindenkivel szimpatizálnunk kell, hanem egyértelmű határokat kell felállítani, és ezeknek a határoknak a betartását kell szorgalmaznunk. And therefore I think practicing in that way is expressing our commitment to democratic practices and to developing social relationships as an ongoing process. Ha így tudunk dolgozni, akkor demokratikusan működünk, és akkor a szociális az egy ilyen kötődési feladat, aminek mi is aktív részesei tudunk lenni, hogy mások között kapcsolat lehessen. This makes social work a social justice profession. A szociális munka így egy szociális igazságossághoz kötődő szakma lehet. So just to finish on a couple of points that I think point towards the future, I think social concerns are, as I said, a process and not a matter of an inherent quality in some people and missing in other people. Tehát néhány összefoglaló gondolat a jövő felé. Ahogy már mondtam, a szociális szerintem nem egy adottság, amivel valakik vagy rendelkeznek, vagy nem, hanem egy folyamat, amit mi alakítunk, hogy mindenki beférjen. Social workers are making an important contribution to recognizing that society is not held together by everybody being the same, of people with differences being able to live together peacefully and constructively. A szociális munkások felelőssége az, hogy elmondjuk, hogy egy olyan világban hiszünk, ahol nem mindenki pont ugyanolyan, hanem különbözőek vagyunk, de így is lehet boldogan, sőt, így lehet boldogabban, színesebben és békességben élni egymással. Most people, and particularly politicians, find that very difficult because it's much easier to say, I'm on this side or I'm on that side. But social work is about engaging with ambiguity. Nagyon sokan, különösen a politikusok szeretnek vagy az egyik oldal, vagy a másik oldal mellé állni, de a szociális munka pont nem erről szól, hanem hogy a bizonytalan helyzetek, vagy nem egyértelmű helyzetekben is lavírozunk és kapcsolatokat építsünk. What we can offer in that process is that people who have been excluded from having a voice in the public sphere learn and acquire to have a voice that is being heard. Azt tehetjük, hogy azoknak, akiket nem hallgattak meg, vagy akiknek a hangja nem hallatszott az állam felé mondjuk, vagy a közvélemény felé, nekik hangot biztosítunk és segítünk abban, hogy el tudják mondani, amit ők szeretnének. So form collective identities has to be a negotiated process. A kollektív identitásaink kialakítása az egy közös esemény, közös tevékenység kell, hogy legyen. We need to be oriented towards principles, values and ethical considerations. Az elveink, az értékeink és az etikai nézeteink kell, hogy meghatározzák a szociális munkákat. And as I say, that establishes boundaries. It doesn't make us open for all different kinds of lifestyles, but it commits us to drawing boundaries and making our voice heard, where it is oriented towards justifiable principles. De ahogy mondtam, ez nem azt jelenti, hogy bármit megengedhetünk magunknak vagy másoknak, egészséges határokat kell felállítani, de olyan határokat, amiket alá is tudunk támasztani, és aztán ezeket be is tudjuk tartatni egymással. So I don't think I've told you anything new. I probably just wanted to remind you of the principles that we learn on a good social work course. This is the character of social work, and this is what we have to hold on to, and this is what we have to strive for collectively in support of each other. Nem hinném, hogy most bármi újat is mondtam nektek, hiszen ez minden olyan, amit remélem, hogy egy szociális munkás képzés során már sokat hallottatok. Ugyanakkor nem árt megerősíteni, hogy ezek azok az alapelvek,
amelyek alapján a munkánkat végezni szeretnénk, kollektívan, egymással válvetve, közösen. So let us celebrate International Social Work Day in that spirit. És akkor ebben a lelkületben ünnepeljük most együtt a Szociális Munka Világnapját.